Alexandrén, ezúttal szép munkát végeztél. Nagyon szép munkát. Mit használtál föl? Egy perómesét. De az eredeti történet, mint tudjuk, nem így végződik. Nem. Megmagyaráznád? Emlékeztek. A király lánya rendkívül szép, ezért az apja őt akarja feleségül venni. És a lánya megijed, el akarja csúfítani magát, belebújik egy szamár bőrébe. De egy királyfi így is beleszeret, és megmenti. Így van? Igen. Csak hogy nálad rettentően szomorú véget ér a történet. A királylány csak az égkékjét és a vonuló felhőket figyelte. Azután nem evett többé, és az évek során olyan vékony lett, hogy végül átfért a kis ablakon. Akkor a levegőbe vetette magát, hogy elrepüljön, de túlságosan gyenge volt. Belezuhant a várárok vizébe, és nyomtalanul eltűnt a hínáros sötét vízben. Miért ez lett a vége? Hát nem muszáj jól végződnie. Ő még kicsi, és az apja a király azt tesz vele, amit akar. Igen. De ő már nem kisgyerek, hanem ifjú hölgy. Igen. Nem fordulhat senkihez? Alexandrin. Senki nem segít neki? Hát lehet. Tíz pont.